Nagyon sokan, amikor azt gondolják, hogy na most szembesülni kell, azt hiszik, hogy azzal fognak találkozni, hogy ők ezek a szörnyűséghalmaz. De szerencsére nem. Ha elkezded felfedezni, hogy valahol mélyen sokkal több rejlik benned, és hogy valahol ezt mindig is tudtad, csak lehet, hogy nem igazán voltál annak tudatában, hogy lehetne ezt kiaknázni, akkor igenis fejest ugorhatsz. És itt kezdődik az igazi önmegismerés, az igazi önismeret. Úgyhogy nem tudom, hogy vagytok vele, hogy mit hozott nektek a Mikulás. Tudom, a múlt heti webinárium témája indult ki innen, a benned élő gyermeknek a könnyedsége Mikulás kapcsán. Na most azóta ugye már járt a Mikulás, úgyhogy csokikon kívül hozott nekünk mást is, úgyhogy kezdjük az elsővel. Reggeli szokások. Ezt nektek. Beszéljünk a reggelente átélhető és gyakorolható szokásokról, pozitív szokásokról egy kicsit. Ugye azt tudjátok, hogy a YouTube-on is, illetve a Tudástár felületén is vannak meditációk. Konkrétan a YouTube-on van egy olyan, aminek az a címe, hogy reggeli örömmeditáció. Amíg nem hallgattátok meg, akkor szeretettel ajánlom figyelmetekbe. Gyönyörűen körbejár egy csomó mindent, és segít a figyelmedet odahozni, ahogyan szeretnéd indítani a napodat. Nos, vannak, akik szeretnek reggel meditálni, vannak, akik nem annyira érzik magukénak. Reggeli meditáció, hogyha úgy érzed, hogy ez egy csodálatos átmenetet tud képezni az ébrenlét és az alvás között, amikor így fokozatosan egyre inkább önmagadra hozod a figyelmedet, tudatosítod, hogy mi az, amit szeretnél a pillanatban megélni, hogy induljon a napod, akkor ez egy jó eszköz lehet rá. De ebben a meditációban is ugye sok minden előjöhet, sok mindenre fókuszálhatsz. A legerőteljesebb meditáció, mint tudjuk, maga a csendben levés, amikor az elmének a mindenféle gondolatai sincsenek jelen, de mindaddig, amíg az elme elő tud hozni mindenféle zavaros, kérdéses, mindenféle érzelmekkel és gondolatokkal megspékelt variációkat, addig érdemes lehet gyakorolni azt, hogy irányítsd a figyelmedet. Jó lehet azt tudatosítani magaddal, azon túl, hogy itt vagy és jelen vagy, hogy mi minden az, amit ezen a napon szeretnél, hogy a napod részévé váljon. Mi az, amiben kiteljesedhetsz, mi az, amiben megélheted bármelyik potenciálodat, bármelyik tehetségedet, tudásodat, bölcsességedet, készségedet, amiben jó vagy, amit megoszthatsz másokkal, olyan dolgokat, amiben élvezettel, örömmel töltheted el a perceket és órákat. Tudatosíthatod tehát magaddal, hogy mi az, amivel érdemes megtölteni azt a napot. Tudatosíthatod azt is magaddal, hogy mi az, ami már most az életed részét képezi, amiért még csak egy nap során se kell előre menni, ami már itt, most, ebben a pillanatban jelen van, amivel rendelkezel, akár lehetnek ezek tulajdontárgyak is, amelyek színesítik, gazdagítják az életedet, lehetnek azok a személyek, akik körülvesznek, vagy azért, mert szeretetteljesen vannak veled, vagy azért, mert gyönyörű tükröt mutatnak afelé, hogy na mi az, amit még meg kell, hogy láss magadban, mert valami módon még piszkálják azokat a belső kis érzelmi tekervényeket. Aztán tudatosíthatod magaddal azt is, hogy mi a helyzet a testeddel. Tudhatsz arról, hogy egészséges vagy. Tudhatsz arról, hogy reggel néhány lélegzetvétellel akár vizualizálhatod is, hogy feltölt egy fény, energia. Kiállhatsz a napfényre, ha nem olyan az idő, akkor csak az ablakba, és érezheted, ahogy feltöltődsz energiával, bár az éjszaka folyamán elvileg a regenerálódás egy része már megtörtént. Természetesen tudatába kerülhetsz annak is, hogy tiszta az, most mondanám az elmét, tiszta a tudatod. Az elme az általában kérdésekkel, káosszal, vagy pedig folyamatos rendszerezgetéssel van teli, tehát az, hogy tiszta az elméd, az a
beszédben jelent valamit, de én mégis azt mondom, hogy kerülj annak tudatába, hogy jelen van benned a tisztánlátás, érzékeled tisztán azt, ami itt most jelen van a fizikai világban, akár azt érzékeled, hogy ahol éppen elhelyezkedsz, akár még az ágyikóban, akár ha már kikeltél belőle, akkor ott, ahol éppen helyet foglaltál, hogy tudsz arról, hogy hogyan helyezkedsz el. Ezek mind-mind nagyon hasznosak tudnak lenni. És ugye mindez, amiről most beszélek, ez azon túl, hogy a figyelmed irányítását is gyakorolod vele, és egy halom, fantasztikus, pozitív energiával vannak megtöltve, hiszen mindenről beszéltünk, ami számodra jól esik, amit szeretnél, és amiben benne vagy és értékesnek találod, ez mind-mind ugye ezeknek a pozitív energiáknak az áramoltatása is egyben. Tehát a legjobb feltételét teremti annak, hogy aztán a napod során ezt a fitséget megőrizhessd a testedben, vagy újra meg újra eszedbe juthasson, ezt a kellemes ráhangolódást a legjobbra, újra meg újra eszedbe juttathatod szintén általa, és hát alapvetően, mivel hogy így indítod a napodat, mivel hogy ez a lendület reggel elindul, ezért a lehető legnagyobb teret kap az, hogy ez a nap során is végig jelen legyen. A meditáció, és attól függetlenül is, hogyha nem nevezed meditációnak, egy ilyenfajta napindítás nagyon hasznos lehet. Te vagy a forrása annak, amit szeretnéd, hogy megvalósuljon körülötted. Te vagy a forrása annak, amit szeretnéd, hogy ragyogjon benned. Te vagy a forrása annak is, amit kérdezel, és te vagy a forrása annak, ahol elpárolognak a kérdések. Akár válaszok segítségével, akár azok nélkül, mert csupán csak rálátsz az egyensúlyra, rálátsz arra, hogy hogyan hoztad eddig létre, hogyan generáltad azokkal az érzelmi, figyelembeli, gondolati tendenciákkal, ami körülötted megjelent, amihez hozzászoktál. Ugye a szokásokról legtöbbször úgy szoktunk beszélni, mint korlátozó tényezőkről. A legtöbb szokásunk az olyan védekezési mechanizmusokon alapszik, amelyet genetikusan hoztunk a szüleinktől, olyan viselkedés mintákból táplálkozik, olyan érzelmi berögzöttségekből, amire amíg nem vagyunk tudatosak, addig nem igazán tudunk rajta túllépni. Tehát ha már látjuk, hogy mi az, akkor ugye másképp tudunk tovább haladni. És ezért van az, hogy az önismeret útján az egyik legfontosabb dolog ezeknek az érzelmi tendenciáknak a leleplezése. Fontos, hogy lásd, hogy mik azok a korlátozó szokások, amelyekkel testileg vagy lelkileg bezárod magadat egy börtönbe, ami miatt nem mersz másképp, nem vagy képes másként, nem vagy kreatív eléggé hozzá, nem vagy intuitív, ami miatt nincs rálátásod, ami miatt nincs érzéked hozzá, ami miatt nem tudsz kibontakozni benne, ami miatt a készségeid el vannak zárva. Tehát ez nagyon-nagyon fontos. Így indul. És igen, az önismeret útján nagyon sokan egy pillanatra vagy megtorpannak, vagy beleesnek abba a csapdába, hogy éveken keresztül ezt pörgetik, felfedezni azt, hogy mik azok a tendenciák, amelyek olyan szörnyűségesek bennünk. És nagyon sokan ezért félnek szembesülni önmaguktól, mert azt hiszik, hogy ezek a negatív érzelmi tendenciák, amikkel nem mertek eddig szembesülni, hiszen az egész önvédelmi mechanizmus arról szól, hogy elkerüljük, hogy rosszul érezzük magunkat. Ezért, amikor azt gondolják, hogy na most szembesülni kell, azt hiszik, hogy azzal fognak találkozni, hogy ők ezek a szörnyűséghalmaz. De szerencsére nem. Mert ha kitartó vagy, bár elég gyorsan is lehet, attól függ, hogy milyen módon indulsz el ezen, nagyon hamar is felfedezheted, hogy ezek a korlátozó érzelmek, ezek a korlátozó tényezők, ezek nem te vagy, ha bár életed szerves részét képezték, igenis, és te sokkal több vagy, mint ezek. Igenis, és te ezeken túl tudsz látni, és ha túl tudsz látni, akkor túl tudsz ezeken haladni is. Sőt, felfedezed, hogy te ezeken túl is létezel. És aztán, amikor elkezd nyilvánvalóvá válni, hogy igen, te több vagy,
mint ezek a korlátozó elképzelések és viselkedés hajlamok. Ha elkezded felfedezni, hogy valahol mélyen sokkal több rejlik benned, és felfedezed, hogy valahol ezt mindig is tudtad, csak lehet, hogy nem igazán voltál annak tudatában, hogy lehetne ezt kiaknázni, akkor igenis fejest ugorhatsz ennek a felfedezésébe. És itt kezdődik az igazi önmegismerés, az igazi önismeret. Amikor már nem a korlátaidat fedezed föl, mert azok a képzelt énednek voltak az alkatrészei, hanem amikor elkezded felfedezni azt, aki valójában vagy. És ehhez nagyon jó eszközök állnak a rendelkezésünkre. Mindaddig, amíg kényszeresen, belső késztetést érezve ismételgetjük a fájdalmunk és félelmeink hozományait, amivel nem tudunk kedvesek lenni mindenki felé, amivel nem tudunk megértőek és elfogadóak lenni, amivel nem vagyunk képesek megnyilvánulni bizonyos helyzetben. Tehát amikor ezeken túllátunk, amikor ezek közül a korlátok közül kilátunk, és ezeket a behatároló szokásokat, elképzeléseket kinevetjük, vagy éppen kísérjük magunkból, mikor, hogyan, amikor megvan a felismerés, akkor még nagyobb erőt kap az, hogy idehozzuk a figyelmünket, és akkor tudjuk elkezdeni azokat a pozitív szokásokat használni, amelyek már nem tudnak olyan szinten korláttá válni, hogyha tudjuk, hogy ezek átmeneti eszközök, és addig használjuk, amíg azt érezzük, hogy a javunkat szolgálják őket, majd tovább lépünk ezeken is, akkor értékes módon tudjuk élni a mindennapjainkat.